Lengyelországi horgásztúrámat egy vadregényes folyóvizen, az Odera folyón folytatom. Ez Lengyelország második legnagyobb folyója. Szerencsére az itt tartózkodásom ideje alatt a vízállás ideális. Nagy érdeklődéssel várom, hogy mit tudok ebből a folyóvízből kifogni, és milyen halakat tudok végül a kamerának megmutatni. Ez a horgászat remek lehetőséget biztosít arra, hogy bemutassam, hogy hogyan állok neki egy számomra teljesen ismeretlen folyóvízi horgászatnak, hogyan próbálom megfejteni annak titkát, hogyan próbálom megtalálni a legjobb helyeket, és végül megfogni a halakat. A folyóvízi horgászat sikerességének az első számú titka az a megfelelő hely kiválasztása és megtalálása. Na most az, hogy pont itt horgászom, ez természetesen nem véletlenszerű. Lengyel vendéglátó barátaim ajánlották ezt a helyet, amely ennél a vízállásnál ideálisnak tekinthető. Viszont az, hogy itt ezen a helyen végül hol fogom a halakat megtalálni, azért az nem véletlenszerű. Meg is mutatom, hogy hogyan állok neki megtalálni a megfelelő helyet. Jól látszik, hogy itt a körugany végén rendkívül erőteljesen folyik a víz, míg az öböl belső részén tulajdonképpen áll, vagy lassan visszaforog. Felraktam egy közepes méretű, konkrétan 100 g súlyú féderkosarat, és ezzel balról jobbra haladva próbálom meg feltérképezni az előttem található mederszakaszt. Ilyenkor számolom a kosár süllyedésének az idejét, és nézem azt, hogy a sodrás végül hol állítja meg, hova teszi ki. Szépen megállt és rögzült a kosár, és ez meg is mutatja egyébként azt az irányt, ahol a kosár vélhetőleg a későbbiek folyamán is meg fog tudni állni. Ez az a szög. Jó támpontot fog majd nyújtani a túloldalt található fasorban az a zöldelő fenyőfa, de dobok még egy párat, illetve hát megnézem, hogy egyáltalán ki tudom szedni a kosarat, de úgy néz ki, hogy gond nélkül kihúztam onnan. Természetesen, hogyha föltennék ettől egy lényeges nagyobb méretű kosarat, amely súlya akár meghaladhatná a 200 g-ot, szinte biztos veszem, hogy ebbe az erőteljesen sodró vízből is meg tudnám azt állítani. De nem biztos, hogy ez a jó megoldás, mert az erőteljes sodrás nem csak a halakat, hanem a táplálékot is egy nyugodtabb zónába tereli, és a halak pedig azt követik. Tehát nem kell nekünk minden áron a legerőteljesebb sodrást meghorgászni, még akkor is, hogyha felszerelésünk erre képes, mert a halak nem biztos, hogy ott tartózkodnak. Persze megnézem itt a zöböl belső részét is, hogy milyen mély a víz, illetve hogy viselkedik ott a kosár, bár sejtem a víz mozgásából, hogy ott szerintem azonnal lekoppan és 1 centimétert sem fog mozdulni. Kiakasztottam a főzsinort az Ósó klipszébe 35 méterre, azért ebbe a távolságba, mert a következő rugany az olyan 80-90 méterre lehet, és úgy gondoltam, hogy a kettő között ez a 35-40 méteres távolság az jó lehet. Legalábbis a legtöbbet a Nagy-Dunán is, amikor keszegfélékre horgászok, akkor ebbe a távolságba szoktam horgászni, és gondoltam, hogy ez hát, ha itt is jó lehet. Ettől távolabb csak akkor fogok horgászni, hogyha valamiért az éretési pont, amit majd szisztematikusan megpróbálok megdobni és meghorgászni, nem ad halat. Most miközben erről beszélek, szépen lassan
húzom magam felé a kosarat. Ennek a Big River kosárnak hatalmas nagy karmai vannak, hogyha lenne a víz alatt akadó, akkor garantáltan belakadna és megmutatná azt, hogy oda bizony ne dobj. Azt érzékelem egyébként ide az öbölbe bedobva, hogy ilyen lágy, üledékes vagy iszapos az ajzat, míg ugye a sodorvonal szélébe dobva, ott pedig kemény. Tehát biztos, hogy ennek a határvonalát kell meghorgászni. Persze ez a néhány próbadobás a horgászatból beszél az időt, de hogyha egy ismeretlen vízterületre keveredünk, és azt nem térképezzük fel precízen, akkor hiába siettünk, hiába kapkodtunk, hiába gondoltuk, hogy többet horgászhatunk, sajnos megbosszulhatja magát. Megkezdem az alapozóetetést ugyanazzal a kosárral, amellyel a horgászatot is indítom. Azzal dobok egy 8-10-et, ebbe rakok bőségesen élőanyagot, kevéske csemegekukoricát, aztán hadd szóljon. Nagyon fontos, hogy meg kell várni, hogy szépen a mederfenékre süllyedjen, a kosár a helyét megtalálja, a zsinór megfeszüljön, és elkezdjen magától oldódni a kosár tartalma. De ha ezt rángatjuk, akkor túlságosan nagy területen szórjuk szét, és még a sodrás is még jobban szétviszi. Tehát inkább nyugodtabban, lassabban kell csinálni ezt a műveletet, mint kapkodva, siettetve. A kivétel is úgy történik, hogy megrázom a kosarat, hogy garantáltan kiürüljön annak tartalma. Szerintem egyébként hibás felfogás az, vagy tévhit a fégyelzés során, hogy rendkívül ragacsos, kemény etetőanyagot kell a kosárba helyezni. Ez miért jó? Soha nem fog kioldódni. És a tartalma nem tudja a környébeli halakat oda csalogatni. A földdel megsúlyozott etetőanyag szemcsék, illetve a nem mozgó élőanyag az, ami a mederfenékre süllyedve, annak egyenletlenségei között ott is marad. Nagyon fontos, hogy hajszálpontosan ugyanoda dobjuk a kosarat, így lehet koncentrálni a környéken lévő halakat. Ez volt az utolsó dobás. Nem kell 10-nél többet dobni kezdésnek, az sem jó, hogyha túlságosan nagy mennyiségű csalogatanyag kerül be, és még kevés az itt tartózkodó hal, mert akkor csak a kapási esélyeinket rontjuk. Most már felhelyezem a horogelőkét. Örök dilemma a folyóvízi horgászatok során, hogy milyen hosszú előkét rakjunk föl. Hát mivel jelen esetben a víz nem túl mély, szerintem maximum 3 méter, és nem is túlságosan gyors, hiszen egy 100 g-os kosár megáll, így túl hosszú előkére nincs szükség. A folyóvízi horgászataim során, amikor főként keszekfélékre és márnákra horgászom, soha nem használok 50 cm-nél rövidebb és 1,5 méternél hosszabb horogelőkét. Így én most egy 75 cm hosszúságú horogelőkével indítom a horgászatot. Egyébként nagyon könnyen megkapjuk a választ, hogy a választott előkehoz megfelelő-e vagy sem. Hogyha folyamatosan rontott kapásaink vannak, vagy ha minden megakasztott hal éppen hogy csak a hal szája szélébe akadva kerül a partra, akkor a horogelőkénk rövid. Ha pedig minden kifogott halunk mélyre nyelte, horogszabadítóval tudjuk csak a tolkából kibányászni a horgot, akkor pedig túlságosan hosszú. Adok neki csontit, szép vegyes csokrot, aztán meglátjuk, hogy tetszik-e nekik. Kényesen ügyelek arra, hogy az etetőanyagba viszont nem mozgó, vízbe helyezett csontit teszek, azért, mert ez nem dobja szét a kosár tartalmát, és a vízben sem mászik be a kövek alá. Az igen. Mindjárt az első dobásra egy
Nagyon határozott, lendületes kapás érkezett. Stoppert akartam elindítani, de nem hagyott rá időt. Gyorsan visszajelezte, hogy jó helyre dobtam be a végszereléket. Egy szép domolykó. Mivel a horog tökéletesen akadt, így valószínűleg a horogelőke indító hossza megfelelő. Szép piros uszonyai vannak ennek a dominak. Na ez már azért szebb domolykó. Gyönyörűen megette a csonti csokrot. Hát egy nagyon érdekes szituáció alakult ki. Egy két domolykó kifogása között, hát majdnem egy óra telt el. Képzeljétek el, hogy ugye az első halat azt nagyon gyorsan sikerült tulajdonképpen az első dobásra megfogni, majd utána hiába dobtam hajszálpontosan, hiába váltogattam a horogelőke hosszát, a csalik mennyiségét, mienségét, egyszerűen nem tudtam kapást elérni. De bármit csináltam, több kapás nem érkezett. Mit lehet ilyenkor csinálni? Hát az ember nyilván bízik abban, amit elkezdett, és akkor előbb-utóbb majd föl fog épülni a pálya. Vagy, képzeljétek el, a parttól 15-20 méterre kétszer is láttam halfordulást. Nem láttam, hogy milyen hal, de egyértelműen fordult, mozdult. Tehát annyira kínálta magát, hogy mondom, egyszerűen nincs feszíteni való, rádobok. Persze akkor még nem történt semmi, de 3 alapozó dobással, amelyet 20 méterre jelöltem ki, majd a 4. dobásra jött ez a szép domolykó. Tehát lehet, hogy ezzel a 35 méterrel túllőttem a célon, szó szerint, tehát egyszerűen távolabb horgászok, mint kellett volna. De most csak akkor hiszem el, hogy ez működik, hogyha majd egymás után többet is sikerül fogni. Egyelőre bizakodó vagyok. A vadvízi horgászat, a folyóvízi horgászat az nem kőbevésett szabályok alapján történik. Ha nem működik valami, gondolkodás nélkül el kell hagyni, és változtatni, variálni kell. Különben lehet, hogy hal nélkül ülünk itt. Ez igen. 20 méteren, 2 dobás, 2 hal. Lehet, hogy ez lesz a jó távolság? Hoho, ez egy másfajta hal. Jó, ez egy nagy jászkeszeg. Hohoho. Ez a csodálatos a folyóvízben. 2 dobás, 2 különböző fajta hal. Ugyanarról a helyről. Tökéletes támpontot mutat nekem a következő rugajnak a vége, azt célzom. Hát meg ez a 20 méter, ez annyira könnyedén megy, hogy ez bele tudnám dobni egy ilyen 50x50 cm-es sugarú körbe. Tehát tényleg hajszálpontos horgászatot tesz lehetővé, amely minden körülmények közepette rendkívül fontos, mert minél kisebb területre esnek be a kosarak, annál koncentráltabban lehet összegyűjteni a halakat, és annál előbb lehet kapást elérni. A távolságváltás jónak bizonyult.
egyértelműen, mert viszonylag rövid időn belül sikerült 3 halat akasztanom, meg is fogtam azokat, majd most fárasztom a 4-et, de volt ezen kívül több számomra érthetetlen rontott kapás, majd elvitte a botot a bottartóból, és egyszerűen nem tudtam szágba terelni halat, vagy meg se akasztottam egyáltalán. Pedig biztos, hogy azok is természetes halak voltak, de egyszerűen túljártak az eszemen. Ekkor elkezdtem az előke hosszával játszani, egészen felmentem 125 cm-ig, de érdekes módon az sem hozott megváltást. Azt érzékelem, hogy a halak hullámokban érkeznek, és amikor itt vannak, akkor 1-2 percen belül kapás van. Ha nincs, akkor csinálhatok bármit. Tűzök szép, fürge trágygilisztrát. Hát, ha ez előbb megtetszik a halaknak, és lezárom 1-2 csontival. Egy újabb halfajta a szágba, és nem is kicsi. Ez egy gyönyörű, szép szilvaorrú keszeg. Ez már a 3. folyóvízi hal, amit sikerült innen kifognom. Egy nagyon szép és különleges hal. Hát szerintem a duda orra elárulja, hogy miért szilvaorrú keszeg a neve. Az teljesen természetes, hogy minden halat horgászat végén vissza fogok engedni, de a szilvaorrú keszeg és a márna, mivel most van a tilalmi időszaka, nem helyezhető ebben az időszakban sem haltartó hálóba. Így azonnal engedem is ezt vissza. Folyamatosan variálnom kell. A mai horgászat sikerének egyértelmű titka az, hogy szinte 2 egyforma csali kombinációval, vagy előkehosszal nem tudok halat fogni. Most egy 50 cm-es horog előkét tettem fel, nagy horoggal, mederfenékre letéve, csonti csokor mellé pedig kukoricát tűztem. És tessék, ez a szép domolykó azonnal fölvette. Az előbb fogtam ugyanezzel az előke hosszal a Féder Pufi Setből kivett sárga színű technopufikával, meglebegtetett csalival. Tehát itt most szándékosan egy olyan csali kombinációt állítok össze, amelynek a lelke elsőként ez a technopufi, amit megpróbálok úgy feltűzni a horog szárára, hogy ne repedjen szét, majd emellé tűzök 3-4 szem csontit. Időnként egyébként elemelkednek a halak a mederfenékről, sőt a kosárból kicsapódó, menet közben víz közt lesüllyedő szemcséket gyors összeszedegetik,
és gyakorta ez is gyönyörű szép halakat adhat. Egyébként imádom az ilyen agyarós pecákat, ez nem egy sablonos horgászat. Tehát nem az van, hogy dobom, húzom, és akkor egyfolytában jön a hal. Egyáltalán nem. Tavasz van még, a víz hideg, halak viszont egyértelműen ezt a környéket járják, de valószínűleg nincsenek nagy tömegben, és kellően óvatosak, finnyásak. De hogyha úgy van felkínálva az a csali kombináció, úgy van pont az óruk elé helyezve, hogy nem tudják kikerülni, garantáltan fölveszik. A másik érdekes dolog, hogyha megfelelő helyen van felkínálva a csali, és a megfelelő módon, nagyon gyorsan érkezik a kapás. Maximum 3 percen belül. Tehát nem is érdemes tovább várakozni. Itt van mellettem a stopperóra, folyamatosan figyelem az időt. Aktívan, pörgősen kell ezt a dolgot csinálni. Nem szabad belaludni. Most új fent leteszem mederfenékre, tűzök mellé egy kinyomott csemőkoricát, meg pár szemcsontit. Azt gondolom, hogy jó néhány kifogott hal után nyugodtan mondhatom, hogy ez az etetőanyag keverék elnyerte a helyi halak tetszését is. Ezt a horgászat megkezdése előtt kevertem be. Kész, komplett keverékre, menet közben még szoktam kevergetni ebből a színes, szuperédes angol mózsából. Ezek a süllyedő, ízes angol mózsa szemek szerintem egyértelműen fokozzák a halak kapókedvét. Kevéske csemőkorica, pár szám, hogy minden kosárba legyen, és hát persze a nem mozgó csonti. Így válik teljessé ez a rendkívül látványos és attraktív keverék. Most jelen pillanatban azzal próbálkozok, hogy egészen kisméretű horgot tettem föl. Ez 14-es, eddig 10-es, meg 8-as méretű horoggal próbálkoztam. Azzal is fogtam halat, de most, hogy föltettem ezt a kicsi horgot, hogy ne takarja ki teljes egészébe a horogöblét, ezért nem a csonti vastagabbik felét, hanem a vékonyabbik. Mi úgy nevezzük, hogy az orránál fogva tűztem meg. Ezáltal a kicsi horog nagy csali használata mellett is garantált akadást biztosít. Apró, de finom trükk. De szép kapás volt. Pici horog, nagy hal. Szeretném. A pici horgot azért segíti az erőgumi, ami a végszeléban beépítve. Nem tépi ki, nem rángatja ki az erős bot olyan könnyedén a hal szájából. Nagyon szépek ezek a domolykók. Soha nem fogtam még egy ültőhelyembe ennyi domolykót. Bár talán nem is horgáztam még olyan vizen, ahol ilyen jelentős domolykó állomány lett volna. Újabb szilva.
Ha az órámra pillantok, pont 3 oroszlálja horgászom. Ebből az első 1 oroszlal, amit 35 méterre szántam, az ugye elment a levesbe. Az idő alatt ugye jött összesen 1 darab hal, míg az elmúlt 2 oroszlában összesen 10 darabot fogtam. Most mutat a számlálom 11 darabot. Nem is túl sok, nem is kevés. Ahogy már többször említettem, azért ez egy agyalós, folyamatos váltogatást kívánó horgászat. Joggal merülhet fel a kérdés, hogy akkor miért nem horgászok még egy bottal? Miért nem dobok be még egyet és dobálok össze-vissza, vagy keresgélem a halat? Szerintem, amikor ennyire precízen, koncentráltan kell a halat egy adott területre gyűjteni, azzal kárt okozok saját magamnak. Tehát egyszerűen, hogyha most mellé dobálok, akkor az a hal is, ami mondjuk a sodorvonalból az eretésemre tévedne, szerintem azt sem tudom oda húzni, és nem is biztos, hogy meg tudom fogni. Szóval tapasztalatban mondom, hogy amikor ennyire kevés halra kell horgászni, akkor nem hoz eredményt az, hogy még a másikkal keresőhorgászatot végzünk az eretés környékén. Aha. A 4. fajta hal. Íme a 4. fajta hal, egy szép termetes bodorka. Az a folyóvízi felszerelés, botorsó és komplett végszerelék, amelyet itt is használok, ez nekem tökéletesen bevált, nyugodtan mondhatom a világ bármely pontján, és jó szívvel ajánlom, legyen szó kisméretű halakról, vagy akár kapitális méretű halakról, ez a felszerelés bármelyikkel megbirkózik. Ennek a bevált végszereléknek 2 elemét szeretném külön bemutatni. Az egyik az erőgumi, amely hosszát tekintve durván 20 cm. Ez 2-s funkcióval bír. Egyrészt a vékony horogelőke, amely akár kisméretű horoggal is el lehet látva, a rugalmas erőguminak köszönhetően sokkal jobban tart a hal szájában, mint amikor ezzel a kemény bottal, fonott dobelőkével és nyúlás nélküli monofil horogelőkével próbáljuk meg azt kifárasztani. A másik funkciója pedig, hogy gubancgátlóként is funkcionál, ezáltal nem tud a horogelőke feltekeredni és visszacsapódni a fonott dobóelőkére. Az erőgumi végébe a legkisebb méretű fédergyors kapcsot kötöttem, amely nagyon gyors előke cserét biztosít. A végén található kis gumikúpot hátratolva a kapocsból ki lehet akasztani, vagy szükség szerint pillanatok alatt vissza lehet akasztani a horogelőke végfülét, és már mehet is a halak közé. Izmos fürge, jó erőben lévő szilvaorú keszeg. Sajnos ritkán fogok otthon a hazai vizekben ilyen méretűt.
már csak szilvák jönnek. Délutánra szépen kikerekedett és összeállt ez a horgászat. Itt a számlálót szorongatom a kezembe, amely 23 darab halat mutat. Ebből szerintem maximum 12-13 darab lehet a haltartó hálóba, mert érdekes módon a halak döntő többsége, amikor az eretés már felgyorsult, és folyamatosan jöttek a kapások, azok a szilvaorú keszegektől származtak, de cseppet se bántam, hiszen nagyon szép kúrens halak ezek, amelyekkel odahaza ritkán találkozom, de ezek most semmiképpen sem kerülhettek a haltartó hálóba, mert ebben az időszakban van az ívás időszakuk, tehát egyértelműen azonnal visszakerültek a vízbe. A többi halat is gyorsan megmutatom, aztán engedem is őket vissza. Miközben szerintem teljesen nyilvánvaló, hogy ennek a horgászatnak alapvetően 2 fő tanulsága volt. Az első és legfontosabb, hogy ne féljetek helyet váltani, ne féljetek változtatni. A másik pedig, hogy folyamatosan variálni, kísérletezni kell annak érdekében, hogy a halakat mindig kapásra tudjuk bírni. Ezernyi apró trükkje és módja van ennek, amelyeket menet közben bemutattam, és nagyon fontos, hogy ezek nem csak itt Lengyelországban, az Odera folyón, hanem nyugodtan mondhatom, hogy Európa bármely folyóján megállják a helyüket. 4 különböző fajta halat sikerült a mai nap folyamán fognom. Gyönyörű szép domolykókat, bodorkát, és a legnagyobb jászkeszeg, és emellett fogtam ugye egy csomó szilvaorú keszeget, amelyeket már menet közben visszaengedtem. A mai nap folyamán kifogott halak összsúlya biztos, hogy meghaladta bőven a 10 kg-ot. Eredményes nap volt. Köszönöm Odera, köszönöm Lengyelország!